Bemutatom nektek a kedvenc dekorglettemet. Az Infinitóról azt kell tudni, hogy ő egy közepes szemcseméretű dekorglett, messzes alapú. A szemcse mérete az 0,5 mm. Azt kell róla tudni, hogy nagyon-nagyon jól működik különböző struktúrált felületek elkészítésére, például akár stencilezésre, akár folyami szikla készítésére, de egészen kisebb kőhatású felületeket is el tudtok vele érni. Kétféle kiszerelés létezik belőle, a kisebbik az a 8 kilós, a nagyobbik pedig a 25 kilós kiszerelés. Ezek a glettek 1,5 kiló per négyzetméter a kiadóssága neki, tehát úgy kell vele számolni, igazából nagyon vékonyan kell használni, az első rétegben mindenképp, így el is mondom, hogy 2 rétegben érdemes felvinni az Infinitót, a második rétegben tudjátok kialakítani a struktúrát vele. Ha pedig nem volt eléggé megterhelő számotokra a dekorfal elkészítése, akkor pedig súlyzónak is tökéletes lesz.